After World War II, a new eugenics was resurrected out of the bones and ashes of the old eugenics. The eugenics movement has been at the forefront to establish a new scientific racism that justifies oppression and exploitation and racism. A fajgyűlölet valójában elválaszthatatlan a pszichiátria gyökereitől. The entire history of psychiatry, beginning with scientific conclusions that were made in the 1830s, was an effort to prove the intellectual inferiority of African Americans. Benjamin Rush is the father of modern psychiatry. And he is the one that gave us the term nigritude. He said that all blacks have inherited this disease, and this particular disease, it caused them to be inferior. In addition to that, it was the reason why it was very important that blacks remain segregated and separate from whites so that whites did not inherit this disease. Rush kijelentette, hogy a negritud a lepra egyik formája, ezzel igazolva az elkülönítés orvosi szükségszerűségét. Ez egy érv lett a rabszolgaság folytatásához. The fact that you have brutalized a whole group of people had nothing to do with that. It had everything to do with some genetic link, and that basically you were just a diseased person. So when a slave master wanted to get rid of a recalcitrant slave, they could just say, oh, well, they're suffering from this disease. Drapetomania, that is the name of the mental disorder that was contrived by Samuel Cartwright, who said that blacks have a mental disorder if they had a desire to run away from slavery. Running away became such a common problem that psychiatrists attempted to give that a disease. He says, but that's a cure for that. And the question was, well, what's the cure for that? Frequent whippings, frequent whippings. You'd be surprised how that disease clears up when the lash is put in place of their excuses. A rabszolgaság megszűnése után a pszichiátriai fajgyűlölet nem csak hogy fennmaradt, de felerősödött. Az American Journal of Psychiatry hivatalosan kijelentette, hogy a feketék, mint a barbárok és a kanibálok leszármazottai, kevéssé alkalmasak a civilizált életre, miközben az áltudományos eugenika fokozta a fajgyűlölő tevékenységeket. There is a clear and long and intimate connection between the eugenics movement and the Ku Klux Klan. Harry Laughlin, who was the Carnegie Institution's director of the Eugenics Record Office, had close relationship to the Ku Klux Klan through the publication of a book called White America, which was written by a major Klan leader. So Laughlin wrote a glowing review of the book in the Eugenics News, and at the same time you have the Ku Klux Klan using eugenics to justify their racist goals. De a pszichiátriai fajgyűlölet nem korlátozódott Amerikára. A 20. század legsúlyosabb visszaélései Dél-Afrikában történtek, ahol a kormányzat a Hitler által használt fajgyűlölő elméleteket és gyakorlatokat folytatta. Ez nem véletlen, hisz a miniszterelnök az 1920-as években pszichológus hallgatóként a náci Németországban tanult eugenikát. Dr. Henrik Wurth is regarded as the architect of apartheid. He saw South Africa as a divided state with whites, blacks and brown people living in totally separate areas, with black people having no rights whatsoever. Az apartheid megvalósításával a pszichiáterek elmegyógyintézeteket hoztak létre szerte az országban, amelyek valójában rabszolgamunkatáborok voltak. These places operated under a private company by the name of Smith Mitchell and Company. They were saving money through the cheap accommodation for psychiatric patients, while making massive fortune out of money that Parliament had appropriated for medication. So it was a corrupt system. Amikor ez a tevékenység végül is napvilágra került, kiderült, hogy 67 000 bebörtönzött ember halt meg. Ugyanakkor a pszichiáterek 117 millió dollárt gyűjtöttek össze a dél-afrikai kormány támogatásából. Az Egészségügyi Világszervezet jelentést adott ki, amely kijelentette, hogy a pszichiátria terjesztette el a rasszizmust, illetve hogy az apartheid párhuzamba állítható a rabszolgák birtoklásával és kereskedelmével.
1971-ben az Egyesült Államokban Louise Jolie West pszichiáter folytatta a pszichiátria fajgyűlölő örökségét, kitervelve a titkos, erőszakközpontnak nevezett elrettentő terápia kísérletet. A kormány által támogatott terve elektródákat ültetni az afroamerikai és spanyol férfiak agyába, hogy bármilyen erőszakos viselkedés esetén sokkolni lehessen őket, és ha ez nem működne, akkor kémiai úton drogokkal kasztrálni őket. Amikor West fajgyűlölő terve miatt az emberek felháborodtak, a tervet gyorsan félretették. Bár a pszichiátria könyörtelen fajgyűlölő elméleteit elnyomták, meg nem állították őket. 1994-ben Richard Hurston pszichológus, a The Bell Curve című könyv társszerzője azt állította, bizonyítani tudja a feketék genetikai rokkantságát. The Bell Curve really argues a very old eugenics idea. It argues that people are born with different kinds of intellectual abilities, that these are inborn pretty much at birth. It goes back to the notion that somehow black people are genetically and biologically inferior to white people as a way to justify what was really its programs of social racism and social sexism. And you see that kind of thinking going on in public school testing and IQ testing and educational testing and tracking. And this new tool fit into that old mold. It was a new tool that could prove the intellectual inferiority of African Americans. Psychiatric profession has done great damage, certainly in the past, and far too many in the present too, to subvert democracy and perpetuate racial stereotypes, even more, deep racism in society. We have to battle against this continual misinformation, disinformation, pseudoscience. It can be repackaged in whatever form or format it is, but if it is based solely upon the color of one's skin and then is the merit of that human being, I just reject. Így napjainkban a gyűlölet lángja, amelyet áltudományos hazugságok táplálnak, tovább ég. Ez a pszichiátria öröksége. Igazolás a fajgyűlöletre és ürügy a politikai elnyomásra.